Sziasztok! Máma arról fogok itt olvasni egyet, hogy az emberölén valahány milliárd évvel visszább nem létezett, ami földünk nem gömb alakú. Az emberölén véletlen jött létre, amikor két kő véletlen összecsapódott. Kövek baktériumokat tartalmaztak, lehetséges valami csillag elrobbant, és úgy a kövek a robbanás lökése miatt valami icsi-picsi információkat gyűjtöttek össze, és a két kő véletlenül összeütközött, érted? És akkor az a két kombináció miatt létrejött egyfajta élőlény, ami valahány valami idő múlva kialakította ezt a formát, amik vagyunk mi most, a jelenlegi időpontban. Semmit a múltról nem tudunk. Annyit tudunk, hogy létezett valami icsi-pici, aztán az icsi-pici valami kialakította az embert, az élőlényt, így tovább. Ugye? Na. Ha hallottok valami hangokat, tudjátok meg, hogy azok az icsi-picik tudnak kommunikálni velünk, vagy nem. De tudnak segíteni rajtunk. Attól függ, hogy hogyan bánunk az állatokkal, az emberekkel. Néha fura dolgok történnek, olyanok, amik nem is kellenének, és amik meg kellenének, történjenek, azok nem történnek meg, vagy lehetséges, hogy igen.